Sziasztok! Lassan itt van a nyaralós szezon, és hát ideje felkészülni arra, hogy néhány napra, hétre itt hagyjuk a kertet. Én ilyenkor az elsődleges, amit használok, ez egy öntöző automatika. Sajnos ezt a kétállásosat már kinőttem, és most nagyon-nagyon keresek egy olyan automatikát, aminek legalább 4 leágazása van, és ugyanúgy csapra szerelhető. Ez mindenképpen fontos lenne, még nem sikerült találnom, mert 4 területet kellene öntöznöm. Nem sokáig, de mindenképpen kell találnom egy ilyet. Esetleg, ha ti tudtok valamit, akkor kommentbe, vagy a leírásban található e-mail címre küldjétek már el a fellelhetőségét. Szóval az automatika nagyon kell. Van egy ilyen kis talajba szúrható kis locsoló, ez azért kell, mert a füvet is szeretném egy kicsit öntözni, locsolni, vagy legalábbis a fákat. Van egy másik, ez az egyik ágyásra fog kerülni, és van 2 darab csepegtető öntöző, ezzel a cukkinit és az üvegházas ágyást fogom öntözni. De nézzük is meg, hogy melyiket hova használom, és hogy rakom le, hogy telepítem le. Még mielőtt letesszük a földre, érdemes az egészet kitekerni, és mindenféle kunkortól megszabadulni, mert így egy kicsit egyszerűbb a befűzése. Ha összeraktuk a rendszert, érdemes tesztelni, hogy minden illesztésnél tökéletesen zárt, nincsen felesleges folyás. Mint látjátok, pont most indult el a rendszer. Na és nézzük, már meg is indult a csepegés, a csepegtető öntözőből. Tökéletes. Megvárjuk, még teljes hosszába végigér. Na hát itt a vége a csőnek, itt is csepeg, teljesen jó. Nekem nagyon tetszik. Ettől kezdve az üvegházba már nem kell locsolnom. Na és ahogy mondtam, a másik felén ezzel a kis szórófejjel fogom megoldani. Ez így pont be tudja teríteni ezt az ágyást, és biztosítja nekem, hogy amíg nem vagyok itt, megfelelően meg legyen locsolva minden. A következő trükk, ha a kertünkben van egy eldugott rész, mondjuk ez nálam pont nem az, de alapvetően mivel ez a körtefa ide fog kerülni, ezért meg tudom tenni. Szóval, ha van a kertünkben egy eldugott rész, akkor ássuk le a cserepes virágokat, méghozzá színültig. Na, ha így elásod a cserepet a föld színe alá, mondom, ezt nem fontos olyan látható helyen, ahol mondjuk a gyepet tönkre teszed, megtetted ezt a kert sarkában, mert most nem arról van szó, hogy mire visszaérsz üdepompában ragyogjon a növény, hanem úgy túléljen. Szóval leásod a föld színe alá a cseréppel együtt, és hagyod, hogy ott el legyen. Természetesen még miért elmész, jól be kell locsolni, mert akkor tud csak ez leginkább érvényesülni, mert amint a talajt fölvesz vizet, az szép lassan visszaadja, plusz, mivel a gyökérzet nem fog napon lenni, ezért csökken a párolgása a növénynek. A következő módszer cserepes virágoknál megoldás. Ez a tégla az nem kell, az csak szemléltetés miatt van itt. Teszünk egy apró lyukat a PET palack tetejére, és látjátok a túloldalán cseppenként megcsepegtetjük szó szerint a növényt. Ez olyan hosszú időre nem megoldás, ez egy 2-3 napra megoldás a növénynél. Természetesen az üveget be kell ásni a cserépbe, és megfelelően ki kell támasztani, hogy el ne dőljön. Az utolsó megoldásom egy kicsit barkács megoldás. Fogunk egy agyagcserepet, egy máz nélküli agyagcserepet, és az alját is, belső felét is szilóval kicsit megkenjük, átküldünk rajta egy 10-es csavart használtam, és megszorítjuk 2 alátéttel, ezáltal vízzáró lesz, és szépen belehelyezzünk egy gödörbe. Feltöltjük vízzel, és a többit rábízzuk a természetre. A hajszál repedéseken, a kis kapilláris csöveken, amelyekkel még az agyagcserép rendelkezik, ez szépen ki fog majd szivárogni, és körülbelül 1 négyzetméternyi területet nedvesen fog tartani. Természetesen érdemes letakarni, hogy semmilyen állat ne essen bele. Na és hogy ne párologjon el a víz. Ha tetszett a videó, iratkozz fel, hasonló tartalmakért kövess be.
Mindenkinek jó egészséget, jó kertészkedést, sziasztok!